A 41. Zsoltár, Dávidé. Boldog, aki gondoskodik a szükölködőről, a gonosz napon megszabadítja őt az Úr. Az Úr megőrzi és élteti őt, és boldoggá teszi őt a földön, és nem adja őt ellenségei lelkére. Az Úr segítséget hoz neki a beteg ágyán, bármilyen az ágya, megkönnyíted betegségében. Én mondtam, Uram, könyörülj rajtam, gyógyítsd meg az én lelkemet, mert vétkeztem ellened. Ellenségeim gonoszul szóltak ellenem, mikor hal meg, és vészel az ő neve. És ha bejön, hogy meglátogasson, hiába valóságokat beszél. A szíve gonoszságot gyűjtött össze magának, kiment és rágalmazott. Ellenségeim együtt suttognak ellenem. Gonoszságot gondoltak ellenem, átok hullott rá, és aki ágynak dőlt, föl nem kell többé. Még a jó akarom is, akiben reméltem, aki a kenyeremet ette, a sarkát emelte ellenem. Te pedig, Uram, könyörülj rajtam, állíts talpra, és megfizetek nekik. Ebből tudtam meg, hogy kedvelsz engem, hogy nem örvend fölöttem az én ellenségem. Engem pedig az ártatlanság miatt elfogadtál, és színed elé állítottál örökre. Áldott az Úr, Izraelnek Istene, öröktől fogva mindörökké. Amen, amen. A 42. Zsoltár Korach fiaié. Amint kívánkozik a szarvas a vizek forrásához, úgy kívánkozik a lelkem te hozzád, Istenem. Szomjazott a lelkem Isten után, az élő Isten után, mikor jöhetek és jelenhetek meg Isten arca előtt. Könnyeim lettek a kenyerem éjjel és nappal, miközben naponta mondják nekem, hol van a te Istened? Emlékeztem rá, és kiöntöttem magamban a lelkemet, mert átjártam a csodálatos hajlék helyére egészen Isten házáig, az ünneplő sokaság újjongó és áldó énekét mondva. Miért vagy szomorú én lelkem, miért háborogsz bennem? Reménykedj Istenben, mert még hálát fogok adni neki, az én arcom szabadítójának és az én Istenemnek. Elszomorodott bennem az én lelkem, ezért emlékezem rád, a Jordán és a Hermon földjéről, a Misszár hegyéről. A mélység a mélységet hívja vízeséseidnek zúgásában, minden örvényed és hullámod átcsapott rajtam. Nappal küldte el az Úr irgalmasságát, és éjjel éneke ajkamon. Imádság az én életem Istenéhez. Mondom Istennek, te elfogadsz engem. Miért feledkeztél meg rólam, és miért járok kelek szomorúan, miközben sanyargat engem az ellenség? Míg összetörik az én csontjaimat, gyaláznak, akik szorongatnak engem, miközben naponta mondják, hol van a te Istened? Miért vagy szomorú én lelkem, és miért háborogsz bennem? Reménykedj Istenben, mert még hálát fogok adni neki, az én arcom szabadítójának és az én Istenemnek. A 43. Zsoltár. Ítélj meg engem, Isten, és válaszd el ügyemet a szentségtelen néptől, a gonosz és álnok embertől, ments meg engem. Mert te vagy az én menedékem, Istene. Miért vetettél el engem? Miért járok szomorúan, míg az ellenség sanyargat engem? Bocsásd ki világosságodat és igazságodat, azok vezessenek és vigyenek el engem a te szent hegyedre és a te hajlékodba. És bemegyek majd Isten oltárához, újjongásom örömének Istenéhez.
Hálát adok neked citerával, Isten, én Istenem. Miért vagy szomorú én lelkem, és miért háborogsz bennem? Reménykedj Istenben, mert még hálát fogok adni neki, az én arcom szabadítójának és az én Istenemnek. A 44. Zsoltár Korach fiaié. Isten, saját fülünkkel hallottuk, atyáink beszélték el nekünk, a művet, melyet megtettél az ő napjaikban, az ősi napokban. Te a saját kezeddel elűzted a nemzeteket, és őket letelepítetted. Meggyötörtél népeket, és őket kiterjesztetted. Mert nem a saját karjukkal vették birtokba a földet, és a karjuk nem szabadította meg őket, hanem a te jobbod, és a te karod, és a te arcod fényessége, mert kedvedet találtad bennük. Te magad vagy az én királyom és én Istenem, aki szabadításokat rendelsz Jákobnak. Te benned győztük le ellenségeinket, és a te nevedben tiportuk el a reánk támadókat. Mert nem az íjamban remélek, és az én kardom nem fog megszabadítani engem. Te pedig megszabadítottál minket sanyargatóinktól, és megszégyenítetted gyűlölőinket. Istenben dicsekszünk egész nap, és a te nevedet magasztaljuk mindörökké. Most azonban elvetettél, és megszégyenítettél minket, és nem vonulsz ki, Isten, a seregeinkkel. Meghátráltattál ellenségeink színe előtt, és akik gyűlölnek minket, fosztogattak maguknak. Odaadtál minket, bárányokat megevésre, és a nemzetek között szétszórtál minket. Eladtad a de népedet nyereség nélkül, és nem lettél gazdagabb elcserélésünkkel. Gyalázottá tettél minket a szomszédainknak, gunnyá és nevetségé azoknak, akik körülöttünk vannak. Példázottá tettél a pogányoknak, fejcsóválássá a népeknek. A szégyenem egész nap ellenem van, és arcom szégyene elborít engem. A gyalázó és ellenem beszélő hangja, az ellenség és a bosszúálló miatt. Mindez ránk jött, és nem feledkeztünk meg rólad, és nem cselekedtünk gonoszul szövetséged ellen. És nem húzódott vissza a szívünk, és nem hajoltak el lépéseink a te utattól. Mégis megaláztál minket a rókák helyén, és elborítottál minket a halál árnyékával. Ha megfeledkeztünk volna Istenünk nevéről, és kitártuk volna a kezünket idegen istenek felé, nem de Isten számon kérné ezeket. Ő ugyanis ismeri a szív rejtett dolgait. Mert miattad öldökölnek minket egész nap, és úgy tekintettek, mint a levágásra szánt juhokat. Ébredj föl, miért alszol, Uram? Serkenj föl, és nevess el végleg. Miért fordítod el arcodat, feledkezel meg ínségünkről és szorongatásunkról? Mert megaláztatott a porban a lelkünk, a hasunk a földhöz tapadt. Serkenj föl, Uram, segíts meg minket, és válts meg minket a te irgalmasságodért. A 45. Zsoltár Korach fiaié. Jó szó árad a szívemből, elmondom műveimet a királynak. Nyelvem, mint a gyors író, író veszélye. Ékesebb vagy te az emberek fiainál, kedvesség ömlött el a te ajkaidon, ezért áldott meg téged az Isten mindörökké. Övesz föl magad a kardoddal leghatalmasabb, nagyságoddal és ékességeddel. És ékességeddel jöjj, szállj kocsira, igazságod és szelítséged és igazságosságod miatt. És csoda dolgokra tanítson téged a te jobbod, éles nyilaid, népeket győzöl le, a király ellenségeinek a szívébe hatoljon.
A te széked, Isten, örökkön örökké, országod jogara, a méltányosság jogara. Szeretted az igazságosságot, és gyűlölted a gonoszságot. Ezért kent föl téged az Isten, a te Istened, az örvendezés olajával társaid előtt. Mirha és áloé és kasszia minden ruhád, elefántcsont házakból húrok gyönyörködtetnek téged. Királyok leányai a drágaságaid között, ott áll a királyné a jobbod felől, Ofír aranyával ékesen. Halljad, leány, és lássad, és hajtsd oda füledet, és felejtsd el népedet és atyádnak házát, és megkívánja a király a te szépségedet. Mert ő a te urad, és hódolj neki. Tírus leányai ajándékokkal jönnek, arcodat esdik a népnek a gazdagjai. Nagyon dicsőséges bensőjében a király leánya, arannyal átszőtt ruhába öltözött. Sokszínű öltözetben vezetik oda a királyhoz. Ő utána szűzeket, az ő társnőit viszik oda hozzád. Hozzák őket örvendezéssel és ujjongással, bevezetik őket a király házába. Atyáid helyett fiaid lesznek, fejedelmekké rendeled őket az egész földön. Megemlékezem a nevedről nemzedékről nemzedékre. Ezért áldanak téged a népek örökké, és mindörökkön örökké. A 46. zsoltár Korach fiaié. Isten számunkra a menedék és az erő, a szorongatásokban nagyon segítőnek találtuk. Emiatt nem fogunk félni, ha majd megrendül a föld, és a hegyek a tenger szívébe vitetnek át. Zúgni fognak és fölkavarodtak annak vizei, és megmozdulnak a hegyek fölemelkedésében. Folyók patakjai örvendeztetik meg Isten városát, a magasságbeli szent hajlékait. Isten van ott a közepében, nem fog meginogni. Megsegíti őt Isten kora reggel. Békétlenkedtek a nemzetek, és meginogtak a birodalmak. Hallatta hangját, és megolvadt a föld. A seregek ura mi velünk, menedékünk Jákob istene. Jöjjetek, és lássátok az Úrnak műveit, melyeket csodaként tett a földön. Elveszi majd a háborúkat a föld végéig, eltöri majd az íjat, és összetöri a fegyvereket, és a pajzsokat elégeti tűzzel. Nyugodjatok el, és lássátok, hogy én vagyok az Isten. Fölmagasztaltatom majd a nemzetek között, fölmagasztaltatom majd a földön. A seregek ura mi velünk, a mi oltalmazónk Jákobnak istene. A 47. zsoltár Korach fiaié. Minden nemzetek tapsoljatok, örvendjetek Istennek az ujjongás hangján, mert a fölséges Úr a rettenetes, nagy király az egész földön. Alánk vetette a népeket és a nemzeteket a lábaink alá. Kiválasztotta nekünk a mi örökségünket, Jákob dicsőségét, akit szeretett. Fölmegy az Isten örvendezéssel és az Úr harsona szóval. Zsoltározzatok Istennek, zsoltározzatok! Zsoltározzatok a mi királyunknak, zsoltározzatok! Mert az egész földnek királya az Isten, zsoltározzatok bölcsen! Országol az Isten a nemzetek fölött, Isten ül az ő szent trónusán. A népek fejedelmei egybegyűltek Ábrahám Istenének népével, mert Istené a föld kerekség, fölmagasztaltatott igen nagyon. A 48. zsoltár Korach fiaié.
Nagy az Úr és igen dicséretes a mi Istenünknek városában. Az ő szent hegye ékességes domb, az egész föld újjongása. Sion hegye, északra néző orma, a nagy király városa. Az ő házaiban ismeretes Isten olyan lett, mint egy menedék. Mert íme a föld királyai összejöttek, egybegyűltek. Ők, amikor meglátták, elcsodálkoztak, megháborodtak, szétfutottak. Reszketés fogta el őket ott, és fájdalmak, mint a vajudó asszonyé. A keleti széllel összetöröd Tarzisz hajóit. Miként hallottuk, úgy látjuk, a seregek urának városában, a mi Istenünk városában, Isten alapozta meg azt örökre. Megemlékezünk, Isten, a te irgalmasságodról, templomod közepében. Miként a te neved, Isten, úgy a dicséreted is a föld határáig, igazságossággal teljes a te jobbod. Örvendezzen Sion hegye, és ujjongjanak Júda leányai a te ítéleteid miatt. Vegyétek körül Siont, és járjátok körül, számláljátok meg tornyait. Tegyétek a szíveteket az ő erősségébe, és járjátok be az ő házait, hogy elmondhassátok a jövendő nemzedéknek. Mert itt van az Isten, a mi Istenünk, örökre és örökkön örökké. Ő vezet minket mindörökké. A 9. fejezet. A bölcsesség házat épített magának, kifaragott 7 oszlopot. Levágta vágó áldozatait, megkeverte a bort, és megterítette asztalát. Elküldte szolgáló leányait, hogy hívjanak a fellegvárba és a város magaslataira. Ha valaki kisgyermek, jöjjön hozzám. És az oktalanoknak mondta, jöjjetek, egyétek az én kenyeremet, és igyátok a bort, amit vegyítettem nektek. Hagyjátok el a kisgyermekkort, és éljetek, és járjatok az okosság útjain. Aki gúnyolódót tanít, jogtalanságot követ el önmaga ellen, és aki a gonoszt dorgálja, magának gerjeszt szégyenfoltot. Ne vádold a gúnyolódót, nehogy meggyűlöljön téged. Dorgáld a bölcset, és szeretni fog. Adja bölcsnek, és még bölcsebb lesz, tanítsd az igazat, és gyarapítja a tanítást. A bölcsesség kezdete az Úr félelme, és a szent tudománya az okosság. Mert általam sokasodnak majd a napjaid, és növekedni fog életed éveinek száma. Ha bölcs leszel, önmagadnak leszel az, ha pedig gúnyolódó, egyedül fogod viselni a bajt.